Cukrot? Nem kösz. Lampalázas vagyok. Nézd, hálás vagyok, hogy eljöttél magadtól. Általában sírva és ordítva rángatom be az embereket. Egy jó tanács. Ha menekülsz, annak nem lesz jó vége. Mi az, Jani? Az nem én voltam. Én Donald. Ne aggódj, nem hal minket. Imádom a neveket. Névmániás vagyok. Tudod, egy jó névbe beleborzong az ember. Szeretnéd tudni, mi a nevem? Nincs ember a nyugati parton, aki ne hallott volna még Sweet Toothról. Erről beszélek. Az ember érzi a csontjaiban. Téged hogy hívnak? John Doe. Erre 7 pontot adok. Hey, ezt nem én adtam. Nem tudom, milyen névvel születtem, vagy hogy ki vagyok. Amnézia. Melyik fajta? Posztraumás? Átmeneti? Diszociatív? Az első emlékem, hogy magamhoz térek a kocsimban. És vér folyik a fejemből. Nekem is ez az első emlékem. A fejemben csupa vér. Épp akkor tolt ki anyám a muffinjából. Ó, te emlékszel rá? Persze. Én emlékszem mindenre. Nem is tudod, milyen szerencsés vagy. Van pár dolog, amit bár elfelejthetnék. Mondjuk, amikor bekakáltam az iskolában az Oklahoma előadása közben. Most is látom a közönség arcát. Nevetnek, gúnyolnak. Tudtad, hogy Cisco igazi neve Mark volt?